És újból! Tankolás először! Hol az a tankolásos szar? A tankolás! Na! Megmutatjuk. Simán! Először is tankol egyet a Mr. Gyerek, nézd! Négy! Bazd meg! Az már volt. 3 volt. Mondtam. Ott fekszik egy gyerek a homok mögött. Mondom. Mondtam. Na, mehet! Na, gyere le azon 128 kilométeres csúszdan, a gördeszkával már tankoltál, gyere! Oké. Na, állj föl a hihetetlenül, gyere már! Ezek most bújós. Gyere, itt japacsoznak. Na, mehet! Gyere már! Ne szarolsz! Jó vagy! Jó, és most túl rajtam maradsz a deszkán. Hát akkor nem fog menni. Hát félek, mint állat. Akkor Martin következik, aki lejön a 128 kilométeres csúszgán gördeszkával, de előtte ő is tankol egy kicsit a Monsterrel. Yeah! Gergő újból tankol és újból próbálkozik, csak most normálisan. Várjuk azt a fejet! Azt a fejet! Akkor már vajon! 300 és csapó 1! És csapó 2! Csapó 3! Most meg csapó 3! 4! Most meg Jackass 4, indul! Csapó 82! De most! És most újból tankol, és megcsinálja állva! Vágtam a szétkemet, bazd! Akkor Martin! Nem. De hogy is nem, ez a nökfej! Nyisd már ki ezt a kamerát! Várjál, mutatkozz be! Hogy hívják a deszkádat? Gergő vagyok, én meg itt a hovai Dörgstar! Nem Dörg, Dorkstar! Keressétek meg a zoli.hu-t! Béke van. És még a hovai is van. És várjál, itt hagytad a tankolási engedélyt. Elszézzétek meg! Itt bújtál! És még a hovai is van. És a tankolást keressék a www.master.hu-n. És itt van Sama, az a nagy menő, aki lemegy most a csúszán a deszkával. Lemegy belőle, azt mondtad! Állva! Na, és lejön Sama, Bácsfalvi Sama még hozzá. Én nem mennék jönni. Bevasszas, gyerünk! Most az operatőr jön. De várjál, én jövök, Soma vett föl! Ne csinálj semmit, csak vegyed! Na, mutasd be engem! Engem a videó. Én mehet Bofi a gördeszkával, te mosod le. Na menj innen, tankolást szeretnék! Van egy pályán, de kevéske van benne. Kérdezzél be a videókamerát! Hagyján, ne tessék onnan, az összekevert! Fog meg! Elég meg innen már rossz. Hagyján, ne tessék onnan, elmond! Innen már rosszul néz ki. Várjál! Gondolom, hogy tényleg lemegy. Várjál, lejött! Én vagyok az igen! Én lejöttél, megmutatom őt az én haver! Lejöttél, csak úgy Facebookon megálltál! Azt készítsd el! Na, gyere vissza! Ez nagyon fájt. Mi? És itt van Mr. Hol a sárga? Ez itt a kevert! Össze van keverve, vegyes! Sárga kontra king! Irány vagy, te nem ihatsz! Ne rosszalkodj! És köszönjük, hogy eljutottatok! Itt Bácsfalvi Samát! Varga Gergőt! Egedés Martin, Lajszi Kedves, Lajszi Kedves láthatták! És a műsorvezető én voltam!